Sziasztok, Palotás Attila vagyok, a Prenker Kft. Alapítója. Sokan kérdezitek tőlünk, hogy a tartályokat hogyan szállítjuk, illetve milyen tartozékai vannak. Ezt szeretném most nektek megmutatni. Nagyon fontos, hogy a tartályok 1, 2, illetve 3 csappal érhetőek el nálunk. Ugye az egycsapos tartályt, ezt lehet itt látni, alul van a paláston egy félcolos csap. A második tartály 250 literes tartály, jól látható a 2 csap elhelyezkedése a paláston. A harmadik tartályunk egy 300 literes tartály, ezen 3 csap található, a paláston 2, és alul van egy leeresztő csap. A 3 csapos tartálynál fontos, hogy az legalsó csap az egyben leeresztő csapként szolgál, hiszen a tartálynak az alja kúpos kiképzésű, tehát minden folyadékot kivezet. Ezt a kialakítást szeretném is nektek megmutatni. Jól látható, hogy a tartálynak az alja a legalsó pontból van kivezetve a leeresztő csap, és ezáltal a csap minden folyadékot kivezet. Továbbá fontos megemlíteni, hogy 2 csapos kivitel 200 literes mérettől felfelé érhető el, illetve a 3 csapos kivitel az a 300 literes mérettől elérhető. A tartály még másik 2 fontos tartozéka a fedelek. Ugye jól látható, hogy a tartályt egy porszáró fedéllel szállítjuk, illetve egy úszófedél is jár a tartályhoz. Ez fontos elmondanom, hogy az úszófedél kialakítása, jól láthatjátok, hogy kisebb, mint maga a tartálynak az átmérője. Ez azért van, mert abba a résbe kell belönteni a parafinolajat, hogyha parafinos megoldást választotok. Mint látjátok, a tartályok gyárilag krómcsappal vannak szerelve, de külön opcióként saváló csap is rendelhető hozzá, előnye, hogy jóval tartósabb, mint a króm.